Hello, én Botti vagyok, és egy újabb videót szeretnék nektek csinálni, méghozzá nem is akárment, hanem Minecraftos, döcsém, végre! 0.11.1 alfa, ott alul láthassátok a bal sarokban. Na, kezdjünk egy napot. Megígérem, hogy ezentúl lesz minden héten legalább 2 videóm, hogyha úgy engedik. De mivel most jön az iskola, szerintem nem nagyon lesz videóm, de megpróbálok csinálni. Jó? Kezdjünk egy szuppivált. Ném az... videó. Na. Videós. Botond. Kész is van, Don. Videós botond, Advanced, Infinite, Old, Flat. De Infinite. Lesz majd multi is. Hoppá, bazog, ezt elbasztam. Jó. Lesz majd multi is. De az majd csak később. Hoppá, bocs, én vissza kéne tegyem telót a töltőre. Így. Elvétel is. Oda fogok építkezni. Oda fogok építkezni. Ne basz. Ouch. Jó. Na ez ouch. Amúgy itt lehet állítani valahol a difficult. Ez is lenne, veszem, majd skint állítok. D-pad size az nem, a legnagyobb, hanem kicsit nagyon fenne. Így, és ennyi. Mi a szar? Ez mikor állítódott be? Ez nem be. Ó, Isten mentsél már meg, és ez így nagyobb egy kicsikét. Back the game. Így, köve. Elfér 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tárgy. Kis crafting, ne lássuk akkor. És az, akinek akar lagmentesen menni. De nekem nagyon kéne már egy balta. Nem adta ki? Jaj, benne. Na lássuk akkor. Mondjatok még videókat, hogy mivel legyen. Minecraft. Akármi, mondjatok egy videót, amiért terültök. Most ezt a kis részt kivágom, a fölvágást. Remélem nem lesz hosszú. Na. Vissza is jöttem, annyira maradtatok le, hogy vágtam még egy kis fát, és megcsináltam itt a házam kis alapját. Ez nem valami sokról maradtatok le, csak annyi, hogy reggelről már éjszaka van. Tehát egy egész napot maradtatok le, tehát egy Minecraftba, de az nem is nagy baj. Lehet, hogy majd csinálok skyblockot, így telefonra, de az bocsássatok meg, le kell ezt töröljem, és újra kell töltsem az 0 pont valahányos verziót, mert csak azon megy a skyblock. Le kell a maps for Minecraft pet töltsétek, hogyha ti is akartok skyblockozni, tehát maps for. És jó lenne itt már megcsinálni, ha földből is. Maps for Minecraft pet, ezt hogy utána legyen, ahogy mi az a neve? Már arra sem emlékszek. Block Launcher, és azután nyugodtan tudtok skyblockozni. Na, ennyi lett volna ez a mai videó. Sziasztok!